Gyere most, utazunk a tengeren át. Tengerzugnak öble már régen vár rád. Ott 3 kis csónakház táncol a parton, és a bódémat látod, ha zsákmányot tartom. Elfog a bánat, hát az se nagy baj. A végaszod már is egy jó nagy hal. A szélben a vénpislat visztet jár. A tengeren 100 kaland csak rád vár. Nézd csak, de szép a víz. Jöhet hullám, 4 vagy 10. Egy új hajót várunk, beköltözik holnap, és minden nap segíti majd a bajba jutottat. Dúlhat, vadvihar. Jön a mentőhajó, semmi baj, úgy várjuk. Éliás, a kis mentőhajó. Isten hozott tengerzugba. Ójjaj, ez nem lehet igaz. Ezt nézd! Ugyanolyan láda, mint a többi. Csak hogy ez a múlt héten érkezett. Félretettem, hogy berakodhassak néhány olajos hordót, és ott felejtettem. Borzasztó! Ilyen még soha nem történt velem. Nyisd már ki, lehet, hogy sürgős szállítvány. Egy pillanat, előbb nézd meg, kinek szól. Lássuk csak. Tengerzug minden lakosának. Még nekem is. Kedves tengerzugbeliek! A Nemzeti Mentőszolgálat úgy döntött, hogy az Éliás nevű mentőhajó ezentúl tengerzugban állomásozik. Nagy megtiszteltetés otthont adni egy mentőhajónak, tehát részesítsétek megfelelő fogadtatásban. Éliás július 1. csütörtökén este érkezik hozzátok. Baráti üdvözlettel a Nemzeti Mentőszolgálat. Lesz saját mentőhajónk. Ajaj, mi a baj, Daru? Július 1. csütörtöke? Hiszen az ma van. Fantasztikus. A hajó bármelyik percben megérkezhet. Nem, ez nem fantasztikus. Illő fogadtatásban kellene részesítenünk. De mi nem készültünk semmivel. Hogy kell valakit illő fogadtatásban részesíteni? Énekeljünk neki egy dalát. Még ilyet nem csináltam. Énekeljünk, ez jó, igen. Legalább ajándékot kellene venni neki. Kincsük rá virágokat. Meg kell tisztelni. Daru, meg kérhetek, a pecsegés helyett pakolt ki a mai fogásztól. Ez jó ötlet. Fogalmatok sincs. Nem hallod, mit mondtam? Siess, mert gyökeret eresztenek a halaim. Jaj, bocsáss meg, halasálós. Ő legalább dolgozik, nem úgy, mint ti. Képzelt halashálós, ma egy mentőhajó érkezik tengerzugba. Itt fog lakni nálunk. Megtudhatnám, hogy nekem miért nem szólt senki? Engem mindenből kihagytok, ha? Nyugalom, halashálós, mi is csak most tudtuk meg. Az a legborzasztóbb, hogy már nincs időnk illő fogadtatást szervezni. Illő fogadtatás? Semmi gond, kedves Daru. Bízzátok ezt a dolgot a jó öreg halashálósra. Mire kell neked teknőhálója? Feldíszítem vele a fjordot a vendégtiszteletére. Kedves halashálóstól, hogy a díszítésre is gondol. Kedves? Az nem olyan biztos. Ezt meg hogy érted, ha szabad kérdeznem? Tudod, milyen ez a halashálós? Ébresszük föl Teknőt. Ő kifuthat és megnézheti, miben mesterkedik. Teknő! Teknő! Daru, segítened kell. Már is! Tekne! Teknő, meg kell tudnod, miben mesterkedik halashálós. Képzeld, elvitte a hálódat. Biztos visszahozza. Azonnal indulj, és nézd meg, miben mesterkedik. Gyerünk! Mondd csak, mit csinálsz, halashálós? Hogy mit csinálok? Olyan fogadtatásban részesítem azt a nagyszerű mentőhajót, hogy nem felejt el egyhamar. Milyen mentőhajót? Persze, természetesen aludtál, mint mindig. Áthortyogtad a nagy hírt. Nem hagyhatod így itt a hálót. Valakinek beleakadhat a propellere. Úgy bizony, beleakadhat.
Egy kis hálócska a propellerben. Épp ez kell egy ifjú kalandvágyó mentőhajónak. Azt hiszem, inkább üdvözölnök kellene. Gyere, bújjunk el! A tengerzúgi szírtek. Már közel járok. Látom, csavargásra használod a szép időt és a tükörsima tengert. Ezt nem nevezném csavargásnak. Tengerzugba igyekszem. Jó irányba haladok? Meghiszem azt! Gyere, versenyezzünk! Állj meg, te lüke konzervdoboz! Kapcsold ki a motorodat, fafej! Kapcsold már ki a motorodat! Ó, a jó öreg halashálós! A csoda vinné el! Nem morogj, nem az én hibám! Micsoda helyzet! Ki az a bolond, aki itt feszítette ki a hálóját a fjordban? No csak, micsoda meglepetés! Hogy kerültek ide ilyen későn este? Halashálós jacht és... A nevem Éliás. Én vagyok tengerzug új mentőhajója. Örvendek, én Góliát vagyok. Itt jó kezekben lesznek, ne félj! Klassz! Akkor végre mehetek tengerzugba. Üdv! Éliás vagyok, tengerzug új mentőhajója. Ez itt tengerzug, nem? Válaszolj már. Igen. Szóval, Isten hozott tengerzugban Éliás. Isten hozott tengerzugban Éliás. Ünnepség nem is lesz. Sajnáljuk, hogy így történt, de tudod, az üzenetet csak ma olvastuk el, és akkor már egy kicsit késő volt. Pedig ha hamarabb tudtuk volna, hogy jössz, mindent elrendeztünk volna. Szóval így történt, hogy nincs ünnepség. Ne haragudj, Éliás. Mondok valamit, jobb is így. Tudjátok, borzasztóan fáradt vagyok. Ha véget ért egy hosszú nap, a tenger is megpihen. A szél csitul a víz fölött, mely hullámzik csendesen. Ó, kis hajó, álmodj te is, álmodj szépet s jót. Vigyázzunk rád, itt baj nem lehet, megóvjuk az új lakót. Magyar hangok. Markovics Tamás, Nárai Erika, Revicki Gábor, Kassai Károly, Bókai Mária, Posta Viktor, Bartuc Attila, Makai Andrea, Láng Balázs, Háda János, Szórádi Erika, Vas Gábor. Magyar szöveg Pallinger Emőke. Hangmérnök Józsa Levente. Gyártásvezető Kovács Maria. Szinkronrendező Hirt Ildikó. A szinkront a Mirax megbízásából a Masterfilm Digitál készítette. Forgalmazza a Mirax.